Szeretném a portékádat látni. Vagyis hát nem az, hogy a portékádat, hanem ez mind egyik sem olyan, hogy én itt... Hát szerintem ez sem, igen, -100. Jézusom, hadokán, szervusz, szia! Egyik se olyan, hogy pluszoljon egy valamit, vagy nem tudom, jobb legyen, nem. Ennek a kereskedőnek nincsenek pénz? Miért nincsenek pénz? Hát. Jó, akkor veszek tőled valamit. Nem veszek. Nem veszek. Ez csodálatos. Nem tudok semmit sem venni, nem veszek semmit sem. Mindegyik ilyen, nem hiszed el, nem. Figyelj. Összeszedegettem egyébként a macska iskola felszereléseit. Hát, amit meg tudnék csinálni, az még egyáltalán nem, tehát hogy 37-es szintűnek kell, hogy legyek. Mire odaérek, addigra teljesen más kardom lesz, szóval, hogy igazából nem nagyon tudom, hogy most azt kéne kellene, vagy nem tudom, hogy kéne csináljam. Nem tudom, fogalmam sincs. Kártyázunk? Nem kártyázunk, minden jót, megyek tovább, mert itten várnak rám sok szeretettel. És hol van ez a hülye átjáró? Mondjad már, itt van. Egy pillanat. Basszus! Nem szabad oda menjek, mert... Nem szabad arra menjek. Ez a probléma, hogy a fő tér jelen helyzetben ott megtámadnak nagyon csúnyán. Ezt itt el is mentem. Várjatok. Köszönöm szépen, Ganyika, hogy itt voltál. Jó étvágyat. Szia. Na, azt mondja, hogy... Ezek az őrök, ezek nem jó, nem csinálnak semmit. Mert most jó felé megyek. Ki kéne jussak most innen a város. Igen, ez itt a cuccom, úgyhogy jó. Jó, ők nem támadnak meg. Boszorkányvadászok keresnek. Nem jó dolog. Hol van ez a küldetés? Jézusom, itt el, de miért? Ja? Át kéne jussak. Jó. Miért nem? Jó, mert persze, mert azt csináltad, hogy nem mentem oda. Hova? Itt várjál, Novigrádiak. Nem, Névgárdi. Novigrádi, onnan jöttem. Miről beszélek? Úgy. Nem a virág miatt megyek erre, amúgy is erre megyek. Itt is egy virág. Várjatok. Nem tudom, hogy ez már mi volt ez a küldetés. Fogalmam sincsen. Deserters tried to flee on horseback. Were caught here, looks like. Fled into the swamp. Látom, hogy van ott valami. Lárész ugyanazt mondja? Fled into the swamp. Jó. Látom, ott van, ott. De meglepő, hogy ide kell jönni, de nagyon meglepő, hogy ide kell jönni. Hullok, hát persze! Van itt fészketek, vagy mi van? Ott kavarog, jó van. Oh.
Gyere ide te is! Ne menekülj arra! Látlak! Ne menekülj! Na, most meg kéne találjam itt a... Dog tracks. It's as if they were pursued. Red hair. Probably him. Need to find something else to know for sure. Személyes tárgyakért. Ott van. Ezt már viszem is. Letter to his mother. Ezt már viszem is. Least I can do is get it to her. But that's it. Jó, akkor itt más nem kell, akkor megyek vissza. Térj vissza az anyához. Jó. Elfuttam a gólt. Jaj, őzikék. Hú, de koszos a lencse. Hát de koszos a lencsénk. Várjatok egy kicsit, nem szabad idéz oda. Nem törölgették meg. Mit akarok, hogy... Azt sem tudom már, hogy kihez kell egyébként menni. Ezt valami küldetés közben szedtem föl, ezt a küldetést szerintem. Csak már nem igazán emlékszem. Hello? Ja, de várjál, tudom. Igen, küldetés közben szedtem. Mi van? Mi van? Of Rivia, correct? Igen. You were in White Orchard recently. Near Végén. Nem, miért menjek? Charming village, if you don't mind rotting corpses. There'd have been one more if not for you. Lena. She survived, thanks to your potion. Ismered? Nice to see a Nilfgaardian soldier so concerned about the fate of some simple Nordling. Kind of surprising, too. That night, when the griffin attacked her, she was on her way to meet me. In the woods, near the garrison. Hát szor egy hely rendezvúra. Lousy spot for a romantic encounter. If the griffin hadn't gotten her, something else would have. I know. But I could only ever get away between watches. Those woods, they were close. Listen, Lena, she has not fully recovered. I took her with me when I was transferred. Thought she might get better. But no, she says nothing, recognizes no one, sleeps most of the day. I warned Tamira. Witcher potions have powerful, usually permanent side effects. Can't do anything to help now. Ja. Maybe a mage could. I don't know whether to thank you or curse you for not letting her die with dignity. Trust me. No, hát segít az ember, még az se jó, várjatok. Hát ez így. Na tudom, ki ez a nő egyébként, akihez most itt ide jövök. Mert őt így összeszedtem, így útközben, igen, ők azok itt. Hol van? Igen, itt üldögél. My son, were you able to learn anything? I was. I wish to know the truth. Be it sweet, be it painful. I wish to know. Your son is dead. Igen, sajnálom. How did it happen? He deserted. Was caught and hanged. Azt mondta, az igazat akarja Found tudni. him hanging next to others. Notice posted on the tree was clear. I do not believe you. My son was no coward. Believe what you will. Found a letter on him, addressed to you. Mother, this may well be the last time I write. In all my letters I have lied. Forgive me. I am no hero. Na hát. Take no pleasure in killing mortals. This place is a nightmare. I have borne it until now. I can bear it no longer. Not long past, they ordered us to murder prisoners. Do you know what this means? To kill defenseless men. I must flee this place. Darling child, forever. You have found him for me. Your payment, take it. Oké, köszi. Ez az árus.
Ez a kereskedő, ez mit is tud? Mi van nála? Ezt már most megvesszük. Sok minden nincsen nála. De van 1000 pénze, várjatok. Eladok neki. Eladok neki dolgokat. Az ilyen kis csöncsenbentséget. Mit szól? Eladható. Ez is. Virágcsokor is, ez is. Ezeket nem tudom, ezeket szerintem izének akkor el lehet volna eladni, nem? Azok kellene küldetéshez. Ezt eladom. Mondjuk egyért adtam. Nem baj, jó lesz. Ég veled. Farewell. Ég veled. Na szóval... Hol vagyok? Először. Itt is van egy... Itt az úttáblám, jól látom már. Nincsen máshol. Gyors utazó. Csak itt? Érdekes. Na szóval, igen, nem. Mert itt lemaradok dolgokról, az a probléma. A katona szobrocska. Ezt már nem tudom, hogy fogom megcsinálni, de szerintem sehogy. Világi bűnök. És mi van még, ami 15 kis... Aha. Várjál, akkor ez elméletileg hol van? Jó lesz. Jó, nem baj. Megcsináljuk ezt, ez szerintem ez gyors lesz. És akkor meglátjuk, hogy meglátjuk, hogy ez mennyit visz még tovább. De napnyugta van, haló! Haló, már lement a nap? 9 óra már aludni szoktak az emberek ilyenkor. Csá! Hello! Mi van? Oh, Witcher, did the villagers hire you? Igen. Ők. They did, to defend them from monsters, and humans who can be monsters. And you believe me to be such? Te vagy a kis kopcas. Find out for yourself if you dare. Or give me Bertram. No one else will get hurt. Mit tett? Mit tett? Hoppá. What did Bertram do to you to warrant vengeance? Mean they didn't mention this bit? Then listen. He came to me a half year back. Said he'd point out who's worth looting in return for a share of the takings. But sometime on, the bugger grew greedy. He wanted more. I refused. That's when he set the witch hunters on us. Lost half me men because of him. Ó, értem. Now step aside, Witcher. This ain't your affair. We want Bertram, no one else. Give my word. Hiszek neked. Hiszek neked. Odaadom, vigyed. Do what you gotta. De ha visszajössz, ezt mást is megölsz, én akkor visszajövök. Ezt most szólok. Most szólok. Quick and painless. That's for you. For understanding. Let's go, gents! Nagyon helyes. Mit kaptam? Pénzt is kaptam. Na, jó, azért mondom, hogy ez gyors volt. Oké, akkor kéne nekem olyan, hogy halálos terv, ez hosszadalmas, ez biztos tovább viszi, ezt fogalmam sincs, még mindig üres csirkeól.
Ez komoly? Hallod? Én megnézem. Én megnézem ezt a csirkét. Eltűntek az emberek egyébként körülöttem. Én megnézem ezt a csirkét. Én megnézem ezt a csirkét, de hogyha valami nem tudom mi. Valami hülyeség. Én azt sem tudom, mikor vettem fel ezt a küldetést. Ezt a csirkéset. Fölkeltjük a vénasszonyt, hogy haló, legyen fönt. Itt van már. Itt valamit csinál. Elmentem, nehogy véletlenül itt. De csirkék keresése közben nekem itt gondom legyen. Hello. Hello. Na. Csók. Wolf prints, all right. Though something's not right. Na mert? Mert nincs rendben. Akkor itt ez nem is Wolf farkas. prints and small footprints next to them, but no signs of struggle. Little Itt footprints. már ember. Interesting. Ez már nem izé. Mehetünk tovább, menjél, csak gyere át, barátom. Ott is van, átad a másik oldalra, ez itt van. Oh! Hello! Watch out, PD! He's got a sword! Ti lopjátok a tyúkokat. A soldier! Ha? He won't take us alive! Not gonna hurt you. Then why are you here? That captain with the black mustache send you? Don't know any captain. Followed the tracks of the hen-stealing monsters here. You're a lot of fuss over a few skinny hens. The old lady didn't like them much anyway. She were always yelling at them. And she looks like a witch. Miért vagytok Why are itt? you in the Megkérdezgetjük woods? Where are őket your parents? egyébként. Soldiers caught him. Aha. We was crossing the river, but they spotted us. We ran, but Mum and Dad had bags. Told us to flee. Lived in the woods alone ever since? Sure. Find a lot of things, steal a few others. We get by just fine. Tényleg farkas nyomokat. Where'd the wolf prints come from? Dad once hunted down a wolf. Gave each of us a paw for good luck. We tied him to our shoes. 'Cause wolves steal hens, right? Sure. Usually not one at a time, though. You survive by stealing from others. This can't end well. You should ask someone for help. Who'd help us? Who'd take us? A néni. Once we've got all the hens, we'll go deep in the woods. Petey says we's gonna hunt where animal hides, so a tent out of leaves. And never grow up. Hát ez nem így megy, jaj. Last bit's most likely. Good luck, I guess. And watch out for yourselves. Ennyi? Ja, győzzem meg az öregasszonyt, gondoltam egyébként, gondoltam. Mit nem tehetek most, mit nem tehetem ezt most? Ugrani akartam csak, de mindegy, most már megtehetem. Na öreganyám, tyúkos öreganyám, figyelj ide egy kicsit, figyelj ide egy kicsit. Ó, nehéz lesz. Nehéz lesz. Found a group of kids in the woods. They were the ones stealing your hens. Oh, children, eh? Riding on the backs of wolves, were they? Never any wolves here. The kids are just clever. If they've anything in their noggins, they'll stay away from me hen house now. Na, hát Take ez them eléggé in. Give them a home. Won't steal from you érdekes then. kérés, de... Sure, but I'll be feeding the whelps. I gain nothing from it. But suppose I'll give it some thought. Oké. Gondold át, gondolkozzál, itt hagylak addig magadba, hogy itt átgondold a dolgokat, jó? És megvan akkor ez a csirkés. Ugye?
Katonát a halál, nem? Az hosszú, jó? Csirkés, akkor meg vagyon, ugye? Jó. Ez a lóverseny, hogy itt megy? Nem akarok lóversenyezni, nem értem venni. Ez már csak Gwent. Jó, akkor már más nem maradt. Ez. És... Bocs, nem akartam neked menni. Tényleg nem akartam neki menni. És akkor... Basszus! Ez pont itt van bent. Az nem jó, várjál. Innen jövök. Várjál, mert ott engem keresnek most. Nem felejtjük el, nem szabad elfelejteni, Így szabad lemenni csak. Innen, a város ezen részéről. Egyébként itt elmentem. Hát ha egyébként szerintem, ha megtámadnak. És akkor... Na, lakály, menj odébb, úgy. És ez lent van, vagy fönt van? Lent van. Itt így. Aha. Well then. Hello. Ready for a stroll through the sewers? Ja, tényleg ezzel kell meg... Ready and intrigued. Jó? Lehet, hogy előbb kellett volna ezt, és akkor tudom a csatornát, hogy mi, hogy merre. So, preventive medicine you practice in the sewers. What's that about? Think. Hear that? Been hearing it for a while. Draw your weapon. Giving me no choice. Ó, a vízibanyás izédat. Látlak téged? Látlak titeket? Ott vagytok. Látom, hogy ott vagytok. Ja, hogy neked így puskádon. Beszarok a doki, nézz oda. Van, majd én megyek, szerintem az úgy. Jaj! Priscilla. Okay. How's it look? Give it to me straight, no sugarcoating. Her wounds will heal, but it's her voice that concerns me. Surely you understand what a terrible blow that would be to a Troberet. Enough to strip her of the will to live. Any remedy for that? I fear only your friend Dandelion can be of help on that count. Most miért így mész lopakodva? Ne menjen már így lopakodva. Lopakodva megy. Take the ladder. This is the place. Come, the quicker we take care of this, the better. Why? Got somewhere to be? Someone might disturb us. The coroner, for example. Or Reverend Nathaniel Custody. Very well. We seek the corpse of a dwarven woodcarver. Oh. Human. Wrong body type. Let's keep looking. Mindent, amilyen gyorsan csak tudsz. Csak tudsz, Geralt. Igen. Looks like necrophage has got to this one. Van még, tehát hogy... Én igyekszem megkeresni, csak... Ups. This isn't it. Csak hát nem biztos, hogy... Hát most már mást is csinálok, szóval, hogy... És honnan tudjam, hogy most melyik. Na? But of course.
Yes? What is it? But of course. Oké. Jó. Yes. Calluses on the fingers, sawdust in the beard, clothes sticky with sap. Must be our dwarf. Excellent. I trust you don't grow weak in the knees at the sight of blood. Not a bit. Nem. Start the autopsy. Where? Itt. His genitals. We ought to inspect those. I sincerely doubt they bear any relation to Te the matter. jó ég. Jó. Right. Never mind. Rendben. Azt mondja, akkor a fejen, Let's tessék. look at his head. Hair smells like it's burnt. Like he was in a fire. Notice anything else? That his eyes have been scooped out, for instance? Vizsgáld meg. Vizsgáld meg! Those burn marks I see in his eye sockets. Yes. And some grey dust. Ash, it seems. Very Azt fine. mondom, vizsgáld meg. Murderer gouged out his eyes, then put burning coals in the sockets. So it seems. Looking at the wounds, it appears our woodcarver was still alive when it happened. Jó. Miért van valami? Let's examine the mouth. Burns, blisters. Just like Priscilla's. Pont mint Priscillának. Hoppá! See this? Incision made into the voice box. Indeed, so thin as to be nearly unnoticeable. A small, extremely sharp instrument. Scalpel. But why? The wound is too small to bleed, and there are signs of swelling. The murderer... I believe he performed a tracheotomy, so the victim wouldn't die too soon. Egy nyíl van a kezedben, bácsi. Nem akarok beleszólni, de egy nyilvessző van a kezében. Nézzük akkor. Look at his hands. These welts. Rope burns, right? He was tied up. I'd expect so. No one could sit through such torture unless bound. Speaking from experience. Yes, that of a victim. Spent a year in the dungeons of Tretogor. Long story. Some other time, maybe. See the callus? Our dwarf wore a ring, but someone took it off him. Jó, tovább. Let's examine his torso. What have we here? Deep wound on the left side of his rib cage, and a scar the length of his stomach. Vizsgálj. Let's examine the chest wound. Yeah, heart carved out, wound cauterized. Wait a minute, there's something else. Oké, na nézd meg. Nem fáj, csókolom. És ez így fog csinálni, így fogja a dolgokat. Kicsit pepek voltunk, nem akarok beleszólni. Úgyhogy jelzem, jelzés értékűen, hogy egyébként egy nyívessző van a kezén. Hopp, az mi? An egg from an amphibian. A salamander? Scorched but intact. I attended some lectures in herpetology as a student. Afraid I don't recall any amphibians that would lay eggs in corpses. So either Professor Cochrane was deeply mistaken, or this is our murderer's doing. Jó. Jó, rendben. All right, think I know És enough. megtalálom szerintem. Enlighten me, please, because I've still no notion what this is about, what the motive might have been. Mi van, ha ő az? Sorry, rather not share my conclusions just yet. I understand. For the good of the investigation. Will you at least share what you intend to do? It's a lead worth following. Any idea what his name was? Fabian Meyer. Oh, hello. And I'm Hubert Reich, the coroner. I've come to perform the autopsy, but I see you've done it for me, Joachim. As always, you interfere where you're neither needed nor wanted, drag others into trouble in the process. Who is this? A student. Lifelong learner. Got a couple questions for you. Very well, speak.
But be quick. Reverend Nathaniel has come by for an inspection. He'll be here shortly. Jó, akkor gyorsan, jó. Woodcarver's body. Where was it found? It's important. Plan to investigate? Exciting. He died in his workshop south of the market square, just beside the gate to Far Corners. That poor Trebirates was attacked there. City's abuzz about it. But the woodcarver, Eustace, the corpse collector, brought us the body. You should speak to him. Saw him just around the corner near... Oh, greetings, Your Reverence. Who are these people? I believe I made it clear no one's to be allowed in under any circumstances. You did, but they're friends of the deceased. Here to collect the body. Out of the question. Show them out at once. Oh. As Your Reverence wishes. Gentlemen, follow me. You shall leave via another route. Hát rendben. Why'd you cover for us? I was covering my own arse. If Reverend Nathaniel had learned someone had entered the morgue, then cut open a corpse without his permission, I'd be in deep trouble. But you didn't give that a thought, did you, Joachim? As ever. Well, while I don't approve of your willfulness, I also wish to see this murderer hang. So, should I learn anything new related to this case, I will let you know. Thank you. Na akkor, micsoda kis lámpása van. Ezt előbb is néztem. Ki az? Nathaniel. Who is he? A scoundrel, a rogue, like every man who wears the robes of the eternal fire. Most Gondolhattam are volna. scoundrels before they ever put on the robes. True in his case as well. Before he donned the frock, Nathaniel was a torturer, delighted especially in torturing women. Later, Hierarch Hemmelfart appointed him to oversee the morgue. He deals with the temple guard, supervises cremations, conducts funeral masses in the temple on the Isle, and so forth. Dream job. Might have told me you know the coroner. We could have skipped the trip through the sewers. I know him, thus I avoid him. I've said enough on the subject. Na majd szólok. I decide when we're done with the subject. What's your connection to him? An old story, but if you insist. The student protests in 1242, you've heard of them? I led them. Hubert, however, denounced me to the authorities. I landed in prison. There you have it. What will you do now? Hát, Plenty of leads. Woodcarver's workshop, the corpse collector who found him, alley where Priscilla was attacked. Got work to do. As do I. At the hospital. I must return there. But I shall keep my fingers crossed. And I'll keep my eye on you. jaj. Az ki? Az ki? Az ki? Az úgy megállt. Megállt. Itt vizsgáld meg a sikátort, ahol Priscilla megtámadták. Jó, várj. Na, ő van közelebb. De itt is van. Pretty damn hot. Menj már odébb, hát menj odébb. She waved to me. Figyelj! You Eustace, the corpse collector? Aye. How'd you know? Fourth sense, I think it is. You bring Fabian Meyer's body to the morgue? Fabian. Oh, yeah, I remember. No ice, no art, one of them, right? No purse neither, as I recall. You search Fabian's body? Well, I cast an eye in his pockets, made sure nothing went to waste. Oké, jó, I szóval call a oké. spade a spade. You rob corpses. And I call a prick. It's none of your fucking concern. What, you a tax collector? Piss off, mute. Hoppá! Jó. Hát... Jó van, pénzt kell neki, úgyis That's lesz. half a coin? Fine, have some. Now talk. What did you find on him? Triflings, baubles, gloss-beaded ring, handful of coins.
and a letter. Look, vellum, quality parchment that. I'll wipe off the writing and sell it as new. That's human skin. Priscilla. Next victim's name. If you'd given this to the right person, she might not have been hurt. What the fuck do I care what happens to some Priscilla? We short of wenches in this town. Aztán megütöm. Ah! Oi, fucking hell! What was that for? Egy rugón jár az agyunk. For everything. Úgy, csicsikálja egy picit. Na. Na, akkor most megyünk, megnézzük a... Nézzük a fafaragót. Interesting. Ba. Elvesztettem a... Ide kellett jöjjek. Begun, or I'll sick me hounds on you. Molly, Striga, come! Relax. I'm here about Fabian Meyer, looking for his killer. That's altogether different. Sit, you stupid mutts, lie down. Come on in. Slowly now, lest they bite you. Na, hello. Charming as beasts go. You daft. Even I'm scared of them. A better barking dog than an evil man at your door. Got someone particular in mind? Sure as shite. Bugger who did Fabian in. As soon as they'd hauled his corpse off, I run to a mate who raises fighting dogs. What, these two mutts? Cost me a chunk of change. But I sleep sound at least. Oké, te pedig ki vagy, so who akkor... might you be? Steph's brother. Gus is the name. We ran a workshop together. Meyer and Meyer. Értem. What'll it be now? Just Meyer? Name it. I'll be closing it down now. As soon as I find a buyer for this shack, I'll head on to Mahakam. Be near my family, or what's left of it. So, what do you want to know? What can I tell you about Fabian? Tell me what you know about the murder, in order, in detail. It was like this. Had some work in Oxenford, and I was coming home. Saw a plume of smoke rising over the city. Thought to myself, blast it, gonna miss him burn another hag. But the smoke wasn't coming from Hierarch Square. It was coming from here. See the soot stains? That's where they burned our sculptures. Folk gathered round the blaze, and found Fabian here beside it. They'd already loaded him on the cart by the time I arrived. Talk to your neighbors. They see anything suspicious beforehand? Hear anything? Claim not to. But even if they had, they'd not have helped. In Novigrad, folk give bleating orphans in the street a wide berth so as not to stain their poor lanes. They care about some dwarf. Your brother have any enemies? Hát most voltak ellenségei, vagy nem? Hát ez most ez nagyon... Maybe. It was Fabian who threatened this one last. Oh, you were a good dwarf. Craftsman like no other. But you were an incorrigible whoremonger as well. Whenever we put a bit of coin aside, I'd say, let's buy some tools, quality timber. No, he grabbed the purse and head out whoring. Took to following one in particular. He'd say, 'tis all your fault, dirty bitch, human dish rag, and other obscenities. Don't rightly know what that was about. Maybe he was in love with her. Know where I can find her, this dish rag? City cemetery. She died a few days back, quietly in her sleep. Miért te nem néz fever took her. Körül? Jó, köszönöm szépen. Fine, we've talked enough. Need to look around. Be my guest. Just beware of the dogs. Hol vannak a kutyusok? Egy kutyus, de csak egy kutyus. Úris. Murderer dragged something heavy. Statues. Or a corpse. Ja, hogy itt van. Ezt elviszem. Statues of the old gods. Nothing but women. Shapely ones. Oké, tehát akkor valamit ők... Tehát ilyen szobrokat készítettek, ami... Mind if I go inside the workshop? I've
not even peeked inside since they found Fabian. But I'll open it for you if you Igen, want. szeretném. Köszönöm szépen, na végre. Nagyon cinematikus. More bloodstains, but not near enough to say he bled to death. Unless formaldehyde. Doubt Fabian used it. Elviszem ezt a törött gerebjét, nem kell, ugye? Ez sem kell, ugye? Furniture got knocked over. This looks like it was kicked. Hoppá. Köszi. Köszi, barátom. Hát tudok itt... Na, a kutyára! Nézd meg, csak a kutyába. Na, úgy. Úgy, szép, jó. Jó kutya. Megy odébb. Nem, tudok hozzá. Ja, hogy itt van az a sikátor. Aha, és te mit csinálsz itt? Coroner wants to see you. Been another victim. Told me to say the main door will be open for you. You're to come as soon as you can. Ó, köszi, de először hadd nézek már körbe. Jó, majd jövök, ha tudok. Hadd nézek körbe először ott a sikátorba. Hey, handsome. A brazier. This time of year? Ott van még, látom. Man's footprints. The murderer's maybe. Weight on his heel. Watch him, see what he Took a does. step back. Fucking come on! Hagyjál már végén, miért? That's it, you're in for it! Csak leütöm. Jaj! Think you'll gut me too, huh? Up your ass, deviant! Hoes can fight back! Calm down, I'm not gonna hurt you. What are you doing here? Getting vengeance. Well, why are you staring? Have you not heard killers always return to the scene of their crime? De hogy ezért ja, hogy ezért ugráltatok ennyire, értelek? I know. Here to look for clues and find anyone who might know something. Fear I can't help you much, but I can tell you what I know. Priscilla wasn't the sole victim. You aware of that? Oh, dearie. Of course I was. This didn't start yesterday. Others have died like this before. Beggars, street girls, orphans. But who would have a drama concern about them? Human rubbish. It's what the guards call us. Recall any names? They didn't have proper ones. Baldy, curly, buns. That's what folk called them. No friends, no families. Their bodies were burned long ago. Take care now. Megyek tovább, hát meg kell I gotta look around some more. Appreciate it if you didn't disturb me. Naturally, we'll stand aside, behave. But do tell us if you find anything else here. Mondjad már el, hogyha tudsz valamit. Angolban annyira nem jön ki jól, de magyarban egész jól. Na, majd mindjárt el. Murderer fled before the guards arrived. Ran this way. Human. Priscilla's. Ja, hogy ezt szépen kell kinyitni. Bocsánat. The eternal fire protects us. És miért kell ilyen nagy kört tegyek? Rossz helyen jöttem ki. Baromi nagy kört kell tegyek. Vigyázzatok, csok. Csok. Vigyázz, tetszik vigyázni, csok. Ja nem, ide kell jól a fejszékot. És tényleg föl kell menjek, aztán közben meg fönt is mehettem volna. Menj odébb. Köszönöm szépen. Welcome, Master Witcher. Welcome, hello. Hol van? Geralt, right?
I'm glad you're here. Held off on the autopsy till you arrived. Nice of you, especially given you didn't seem pleased about my previous visit. Because you came unannounced and in unfortunate company. I also had Reverend Nathaniel to contend with. Our spiritual caretaker has left the city on some important matter, and I know who you are, what drives you. I'm more than happy to aid your investigation. Oh. Jó. Who's the victim this time? Üres Aquinas, a lecturer in theology at Oxenford Academy. Found this morning at his home on a catafalque made of his books. Any titles in particular? It seems all the tomes dealt with the eternal fire. Treatises critical of the faith's doctrines. Yeah, mortal sin and Egyre több ez az örök tűzbigyóka. Jó, kezdjük el. És többször jön, úgyhogy tudja ők valamit ott izélnek. The victim was bound and forced to drink formaldehyde. Next, the killer removed the eyes, placed burning coals in the sockets, then opened the rib cage and... What's this? A parchment made of human skin. A message from the murderer. The name of his next victim. Patricia Vegelbud. Na, menthetem meg. Yes. Even went to her estate once with... Gotta find her, now. 1800. Hú. Tuk, gyorsan elolvassuk, jó? Hát, ha kapunk valami új küldetést, így ebből a szempontból. Viszlát! Viszlát! Jól láttam, hogy egyébként itt mik ezek az így nyilvesszők? Aha, jól láttam, jó, akkor jól láttam. Na, kell nekem egy gyors utazó szerintem, mert bizony, méghozzá ez a gyors utazó kell nekem. Másik irány. Megyünk. The two of yous, sod off. But Master Hunter, sir. Ja, tudom, hol van. Na, gyere nekem. Sick of it all. Menj már gyorsabban. Nem lassítunk le. Rázza itt magát a kis lány előttünk. Legyünk szépen. Ez még mindig alszik. Na, azt mondja, hogy jó, és akkor... Itt van a lóversenyes izé is. Igen. És így tudok bemenni. Miért nem lovagolok itt? Mindegy. Bailiff's a harsh man. Best not cause any trouble at the inn. Itt kéne nekem csináljam a izét. Várj, akkor vissza tudok jönni kventezni is ide. Menj már. Hello? What do you want? Beszélni. Need to talk to Patricia Vegelbud. You think any bum off the street can... Her life's in danger. Let me in or have her blood on your hands. If you thought this up, and I'll let you in, I'll throw my arse out the door. Always thought a guard was supposed to protect his charge, not his ass. So be it. I'll take you to Lady Vegelbud. Just no trickery. Understand? Ja, azt hittem végig kell sétáljak vele. Oh, Geralt, what a pleasant surprise. Not pleasant at all. What I gotta see her mother. Her life's in danger. In danger? Come now. I saw Mother this morning. She seemed sad, true, but in perfect health. No time to explain. Trust me, please. I find this all very hard to believe, but you appear to be quite serious. Please, follow me. A fire fit for Bellatane.
Tudsz gyorsan futni? Nem. I mentioned Mother seemed sad. Do you remember? In fact, she's in the midst of a crisis of faith. Akkor majd én fölmegyek. We'd been to Novigrad. Mother had seen the pyres in Hierarch's Square, uttered not a word on our way home. She had all the holy books, insignias, reliquaries gathered, taken outside and burnt. Then she locked herself in her room. We need to hurry. Most veszek fut. Én nem nagyon értem ezt most így. All seems to be in order. We should go in, just to be sure. You're relentless, aren't you? Fine. But wait here, please. Mother's certainly not in the mood for guests. Mindjárt sikít egyet, figyeld. He ran out the other door. Catch him! Na hát, úristen. Menjél! Fussál már! Fussál már! Fussál már! Az ég áldjon meg! Fussál már! Az Istenit! Fussál! Spread out! Murderer's still here! Menjetek! És hol vannak az őrök? Miért engem akar? Miért engem? Miért engem? Halt! For I put a bolt between your eyes! Listen, you got the wrong guy. Save your trickery, taking you to the heiress. Well, killer's already escaped. Lead the way, hero. Vagy lehet, hogy nem kellett volna így befutni, hanem ott meg kellett volna keressen? We got him, Lady Ingrid. Wasn't easy, but... Lower that crossbow before you hurt yourself. This man is innocent. Forgive me. I saw him running. Thought it was the killer fleeing. I was chasing him, and I'd have caught him if you hadn't gotten in my way. Out of my sight, at once! Mother! Why did he do this to her? Why? Igen, mert igen, az örök tűz. Because she blasphemed the eternal fire. Only thing that ties her to the other victims. Ingrid, I know this is a hard time for you, but usually the killer leaves a note on the body. A note indicating his next victim. May I? Very well. But you should be on your own. I do not wish to see her in this state. I do not wish to remember her like that. And let her be the last victim. Please. Azó vagyok. Most is azó voltam. Bruises, broken fingernails. She defended herself. Must be why it took him longer, and why he almost got caught. Here it is. Sweet Nettie, crippled Kate's. Growing bolder, not just the name, but the place too. Won't get away this time. Nem tudom, ez mi volt? Ha? Elvettem, ez már úgyse kell, szerintem. Jó, ne sírjál, ne sírjál. Itt lemegyek. Itt is. Itt tüzeltek könyveket, szép, gyönyörűek vagytok, csodálatos. Itt, hogyha jól emlékszem, van egy útjelző. Na most is futok, most nem akarsz elkapni? Őröcske. Vagy nincsen? De itt is kell lenni, ott van. Ja, ez még nem volt felfedezetlen. Felfedezetlen volt. Ide, és nem csak befutok. De ott. Na, mi történik? Lehet elkaptam volna egyébként, hogyha
nem tudom, cikcakba megyek, vagy nem tudom, hogy kellett volna fussak az őröket. Nem tudtam, hogy kell. Ugye ez... És böfögnek, és finganak a fülemben konkrétan. Tehát, na meg nekem esnek. Nagyon jó, tökéletes, ez zseniális. Tiszta hangulatos, teljesen hangulatos. Ide? Hát, kiszedek itt mindent, csak. Ő az itt. Nem, semmit nem. Ja, a sántakatával, ja, várjatok, az itt a mellette lévő. Az itt, ez. Sweet Nettie, where is she? Szia, Hungalorian, szervusz, szia. But she's with a very important client. Do not disturb them. You may need to grab another lass to join us. No, I was thinking it'd be us two and you. Tudod mit? Leszarom. Hello, sziasztok. Hello. Rossz helyre kerültem. De nem, lent van. Menjetek egy kicsit odébb. Halló, keresem, hogy... Nem, fönt. Ezek a piros nyilak, sose tudom, hogy most lefelé vagy fölfelé vezet. Itt van. És ez a pap. Ez a pap. Vagy ki? Ez a... Again you disturbed me, and I so dislike being disturbed. Aki bement I was to play with sweet Nettie, render her not so sweet, but I shall see to you first. Próbáld meg, seggfej. Try it, you bastard. Let's dance. Damn. Zuty! Eloldozzalak? You're free now. Oh, thank you. Thank you. If not for you. He asked if I did everything, and I said, for the right price, of course. And then he smiled. Oh, God, it gave me the shivers. And then he hit me so hard I passed out. I was bound when I came to. And he was hitting the poker in the fire. Calm down. He won't hurt you anymore. He won't hurt anyone. Ketté vágta. Ennyi. És nem figyelnek titeket egyébként? Piszkavasra, azt úgy eladom itt a szavát. Az örök tűz. Na. És amúgy ez ennyi volt? Beszéden Lionel, Priscilla, Lapatáról. Hol jöttem fel? Hogy? Hol jöttem föl? Segítség! Eltévedtem ebben a házban. Ja, itt. Nem. Nem, hát ez a szoba. Itt, erre? Igen. Júj. Ti meg nem figyeltek itt, csak itt szórakoztok. Ez a madám is. Nem úgy figyelne. Nem figyel. Na. Megint távol vagyunk valahogy mindenkitől. Sick of it all. Horrible times. Mindig az utamba jöttök, nem tettek róla kész. Tök rosszul van. Remélem nem megyek a főtérre. Nem kéne a főtérre menjek. De nem, szerintem nem visz arra. Azok meg ott mit csinálnak?
Ja, azok lovak. Úristen, azt hittem állott 4 ember. Ne köpködjél utánam? Visszamegyek. 2 kardom van. De érek végre, vagy mi van? Ilyen messze van. Dandelion az nem izénál volt, nem? Ja, már hogy itt van a frisszülő most a izénál, és... Itt bent. Hello! How's better, right? Yes. Did you take care of what I asked? Yeah. The Witcher's way. Thank you, Geralt. For me and Priscilla. Azért erre a játékra el kellene 18-as karika. Van rajta. Elméletre. A dobozon rajta van. A dobozon elméletre rajta van. Hát itt meg igazából az összes ilyen platformot amúgy nem használhatná ugye kiskorú, tehát hogy nem kéne, hogy kiskorúak legyenek, de hát tudjuk, hogy át lehet csapni így a rendszert. Don't mention it. Nothing a friend wouldn't do. She's talking again. Nice surprise. Isn't it? Professor von Gratz told me her wounds are healing faster than a troll's. Not the most flattering comparison, but encouraging. Maybe she might even sing again someday. For now, we'll try performing as a duo. She'll play the lute, I'll sing. Dandelion and Calinetta. Got a nice ring to it, doesn't it? Sounds great. Good luck, Dandelion. On stage and off. Ja, akkor lezárjuk ezt a Dandelion.